we get a pop when the beat goes. Sziasztok! Én Tomi vagyok, és ebben a videóban a Hypixelen pixel painterezni fogunk. Yay! És ez tök jó játékmód szerintem. Itt az a lényeg, hogy itt clownt kell rajzolni, az bohócot, és akkor itt van ilyen pencil, itt vannak ilyen cuclik, na mindegy, kezdjük is, hogy valamiért bugos. Én be van téve nekem a Fade föl, és ez ilyen szerver textúra van, amit magától betesz, és na így van jobb, mondjuk még ott bugos, de azt leszarom. Hi, that's me. Hát ez nagyon szar lesz nekem, ezt előre mondom, de nem baj. Na jó. Já, hát nem tudok én izét rajzolni. Tudod, hogy hol van? Itt van. Ezt hogy kell használni, ezt a circle-t? Click select another point. Wow. Akkor így. Ezt nem értem. Mert sikerült 3 percet elvennünk a semmiből. Istenem, mindegy. Na, csináljunk egy ilyen fejet. Jó lesz, azért csináljunk ilyen bohóc sapkát, az legyen piros. Így. Akkor hogy ez a haja legyen, majd kiderül. Ez ilyen fura lénye, vagy nem tudom mi ez. Nem baj. Én megpróbáltam, az a lényeg. Igazából ez olyan, mint Minecraftban mondjuk a Paint. Ez így tudok mondani, de szerintem úgy tök buli játékmód. Nekem legalábbis tetszik. Így puk. Na, valami szemet kéne neki rajzolni. Hoppá. Legyen kancsa, legyen kék szemű és ilyen banja. Ez így jó, és valami menő szájat kéne neki. Ilyen zsúr. Ez nagyon tetszik. Nem lesz időm befejezni, tuti. Kell piros! Basszus, ne! Piros, így piros. Így valami bőrszín kéne. Ez nem bőrszín. Ez... hát nem lett olyan rossz. Hoppá, mi volt ez a frame drop? Refresztjük. Ez a haj, ez nagyon szar lett, nem baj. Itt még itt... még rajzolom neki ilyen tincseket. Nem tudom mi ez. Magas hegyek mögött hol a tenger, tupiki, ott laknak ők a törpiki. Hát, ez lett az én bohócom, szar lett. És ott lesz azon a falon. Az ott lenne jó. Úgyis az nyer. Mi a gyerek neve? Mi G?
melyik legyen? Az ott lent. Ez a sapka az tök jó lett. Igaz, hogy nem egy bohóc, de nekem tetszik. De jó. Az mondjuk jobb. Nem baj. Az nyerjen, az. Ja, az nyert. Jaj, na az enyém. Az ott, az is nagyon jó. Ja, hát ehhez képest én szar vagyok, nem baj. Egy. Az enyém az nem volt? Vagy mi? Vagy miért nem volt az enyém? Vagy volt, csak vak vagyok? Szerintem volt, csak én vak vagyok. Mindegy. Mérges bohóc, az jobb. Itt meg lehet nézni. Ja, itt voltam az elején, de hát nem én nyertem. Nem baj. De tök jó ki van alakítva. Hát ezt ez nyerte. Ez a tűzijáték. Játszunk még egyet? Én akarok még egyet játszani. Ja, ilyenkor mi az a lag? Na. Van valamilyen chest, de nekem olyanom nincs. Ugye itt a pénzem, de hát nem tudok nagyon vele mit csinálni, mert igazából azt tudom, melyik a shop. Itt van a shop. Itt ilyen hülyeségek, de itt látjátok, ilyen rangok kellenek hozzá, hülyeség. Itt is, miért kell hozzá rang? Hülyeség. Mindegy, már 12-en benn vannak. Na, domborzat. Na, küld el a textúra packot. Ugye, ilyen tök menő. Mindig ezt próbálom megcsinálni. Ezt itt is elsőre sikerült. Hát gyerekek. Hát gyerekik. Amúgy majd az IP-jelen lesz a leírásban, az mc.hypixel.net, azt hiszem, de nem tudom. Ja, www.hypixel.net. Mindegy, hány giga ez a videó? Basszus, 14 giga, nem baj. Van ilyen. Most még ne azért. Caves, bányákat kell rajzolni? Vagy lehet, hogy csak én vagyok hülye, de a cave az a bánya, és hogy bányák. Hát, megpróbáljuk. Itt a bánya, mondjuk így erre tart így, és akkor így a bázis szar lett. Így, és akkor az ilyen sötét. Geci. Az kell ott. Milyen szín volt ez? Ez volt. Így. Hát így már jobb. És akkor így zsúgy. Fekete. Így ez meg ilyen szürke lesz, ez csá. De jó ötletem támadt. Ja, fasz. Itt. Ja! Itt. Így. Itt az így most amúgy elég szar szerintem, de nem baj.
Add ide ezt. Ilyen barna szín kellene nekem. Ott van. Így rajzolunk ide egy fát. Ilyen Minecraftos feelingűet próbálok, de úgyse fog sikerülni. Csak mondjuk, hogy ez egy Minecraft világ lenne, és akkor értitek. Milyen színű legyen a lampja? Hát, ilyen szutyak-zöld. Oké. Úgyis ez nem fog megint veszteni, mert én nem vagyok ebből profi. Ugye majd gondolom, ezek az emberek itt már tudják, hogy milyenek lehetnek, és akkor már jól rajzolják majd. Legyen ilyen világosabb, és akkor majd ebbe rajzolunk ilyen síkok. Na jó, ez így nem tudom mi. Na, ez így szimplán jó lesz, csinálunk neki valamilyen jó kis hátteret. Így, meg felhőket. Azzal ott. A fehér kell, és akkor így. Hoppá. És akkor is. Ez a bánya így nekem nagyon nem tetszik. Valamit tud. Bázd meg. Tudja amúgy, hogy nem bányát kell fedzni, hogy caves, az egy hülyeség, de nem baj, nem tudok angolul akkor. Akkor egy nyomorék. Bazd meg. És akkor mondjuk itt... Nem tudok jobbat ennél rajzolni. Jaj, hát még nem csináltam meg. Hát ide. Választjuk ezt. Basszus! Nem áll! Hát ezt elrontottam. Tudjám úgy, hogy nem bányát kellett rajzolni. De? Melyik lett a szarabb, itt ezt kell? Nem az ott fent. Ó, ott az enyém! Nem szavaz senki. Ez az érces, az jó lett. Basszus, nem arra akart. Ó, az az érces, az jó lett. De én nyertem ezt, ez az. Ez ott nagyon jó. Ezek hogy rajta? Kreatívak. Hát ezt buktam. Hoppá. És nem. Kapja nem is. Miért nem tudok szavazni? Ja, már szavaztam arra. Ja, az a jobb az ilyen szaraz. Hát azt az fogja nyerni. És nem. Hát most köcsökség lenne, hogyha nem szavaznék arra, hanem... Ó. Hát én nyertem, gyerekek. Hát és még gratulációt is kaptam. Na, hát ez most így jó lett. Mit nem mondjak, ez tetszett. Elég hosszú videó lett, de legalább nyertem egyet, ez az! Na mindegy, szerintem ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, hogy meg legyen ilyen, és ha van kedvetek velem játszani, akkor írjátok le kommentbe a neveteket. Én ennyi lettem volna. Sziasztok!